következő imát mondjátok utánam. Mennyei Atyám, Jézus Krisztus nevében jövök hozzád. Uram, köszönöm, hogy Te vagy a magvető, hogy Te sok-sok gyümölcsöt akarsz látni az életemben. Ezért én most visszatérek hozzád. Megváltoztatom a gondolkozásmódomat. Uram, itt vagyok előtted. Nem akarok képmutató lenni. Nekem az számít csak, hogy Te mit gondolsz rólam. Bocsáss meg nekem, hogy sokszor úgy viselkedtem, beszéltem, tettem dolgokat, ami nem méltó hozzád, és nem tetszik neked. De Uram, ma megengedem neked, sőt, kinyitom a szívemet a Te igéd előtt, és kérlek, hatolj be a Te világosságoddal a szívembe. Tárd fel a szívemben levő sötétséget. Adj fényt, látást, kiutat, útmutatást, hogy ne vallásos életet éljek, hanem szeretet által munkálkodó hit legyen a szívemben, hogy Isten erejében tudjak járni, Isten jelenlétét meg tudjam tapasztalni, hogy az a hatalom nyilvánuljon meg az életembe, amit Te megígértél minden Te benned hívőnek. Ezért én oda szánom az életemet az Isten igének a hallgatására és megtartására. És Uram, nem mindegy, hogy hogyan hallgatom az Isten igéjét, mert én úgy szeretném hallgatni az igédet, hogy ami van nekem most, ahhoz adatva legyen még, és ne el legyen véve. Mennyei Atyám, én felszántom a szívem keménységét, és megbánom bűneimet. Én nem megtérést szeretnék az életemben, hanem igazi, valódi megtérést, hogy valóban belül megváltozzak, a lényegem megváltozzon. Nem felszínes keresztény akarok lenni. Nem hétvégi hívőként szeretném élni az életemet. Oda szánom magamat a Te követésedre, Jézus. Ezért bocsásd meg a bűneimet, mert vétkeztem Te ellened. Most jöjj, tisztíts meg, moss meg engem, járj át Te jelenléteddel, mert én megalázom magam előtted, és veszem Isten erejét most, mert az igében erő, hatalom, csodatevő erő van, és én veszem, és befogadtam Isten igéjét ezzel a csodatevő erővel. Ezért tudom, hogy nem hagysz engem ebben a helyzetben, nem csodát fogsz tenni az életemben, és várom a csodádat, Jézus. Veszem azt az életet, az isteni életet, ami benne van a Te igédben, a Te ígéretedben. És ez az ígéreted, ez az igéd éltet engem, ahogy Kálebet
éltette, és megáldotta fizikailag, ugyanúgy engem is a te életed most megáld a fizikai testemben is. És te azért jöttél, Jézus, hogy életem legyen, és bővölködjek. Jöjj, Szent Szellem! Én ezt szeretném megtapasztalni, mert az Úr az én pásztorom, az ő hangját hallgatom, elfordulok a farkasoktól, béresektől, a jó pásztornak kinyitom a szívemet, és köszönöm, hogy vezetsz. És amíg a halál árnyékának a völgyében kell is átmennem, tudom, hogy te itt vagy, velem vagy, vigasztalsz, és nem fog felemészteni az ördög, hanem elbukik rajtam az ellenségem. Asztalt terítesz nekem az ellenség előtt. Csillogó olajjal árasztasz el engem. Csordultig van a poharam. A jóságod és a te kegyelmed kísérnek engem életem minden napján. És az Úr házában lakozom hosszú ideig. Uram, veszem a világosságodat, az igédet, az igédben levő világosságot. Gyújtsd fényt a lábaimnak, világosítsd meg az ösvényeimet. Én benned bízom, a magam értelmére pedig nem támaszkodom, hanem rád bízom magamat. Ezért köszönöm neked, hogy én régen sötétség voltam, halott a bűneim miatt, de most te általad, Jézus, feltámadtam a halálból új életre, és felültettél magad mellé mennyei helyekre, és ez tőled van, Uram, hogy megmutasd a te kegyelmednek a nagyságát, jó voltát a következő időkben. Én megtérek hozzád, visszatérek hozzád, helyreállítom a gondolkozásmódomat, a hitemet, a bizalmamat, hűségemet, és visszatérek te hozzád cselekedeteimben is, hogy az előbbi cselekedeteket cselekedjem. Hálás vagyok neked. Jöjj, ezért kérlek, jöjj, Szent Szellem, tisztíts meg, világosíts meg, áradj rám a Jézus nevében. Köszönöm, hogy meghallgattál a Jézus Krisztus nevében. Amen. Halleluja. Halleluja. Halleluja.